Sziasztok, jó reggelt! A mai téma a szülőtartás kontra érdemtelenség. Kötelező minden esetben a szülőtartás. Na, egy picit beszéljünk arról, hogy hogyan kapcsolódik ez az otthonápoláshoz, és most igyekszem ezt a videót nagyon-nagyon röviden a tartalmat feldolgozni. Ugye jogszabályok által előírt kötelezettségről beszélünk, de nem minden esetben alkalmazható, vagy csúnyább kifejezéssel élve behajtható. Tudatosan kidolgozott stratégiáról beszélünk, ugye előregedő társadalmunk van, egyre több az idős, viszont lassan már nincs, aki ellássa őket, illetve ugye a családoknak az átrendeződése is nagy mértékben befolyásolja, hogy egyáltalán nem biztos, hogy minden családban automatikus és magától értetődő a szülőről való gondoskodás. Na de akkor menjünk tovább. Nagyon fontos egyébként, hogy a hivatalos eljárás során a szülőtartásnak tehát magának a kötelezettségnek az érvényesítése, vagy behajtása, behajtatása, tehát azért ez nem ennyire egyszerűen történik, hogy minden esetben kötelező és előírt. Van egy úgynevezett tartási sor, ami azt jelenti, hogy ha saját magamból indulok ki, ha nekem van egy apukám, anyukám, akik felneveltek, akkor, és jó módon tették ezt, tehát megfelelően, majd mindjárt kitérek erre, akkor jó esetben nekem jó kapcsolatom van velük, nyilvánvalóan szeretnék róluk gondoskodni, de ha nekem van saját családom, akkor a tartási sor azt mondja, hogy akkor gondoskodom a szülőről, hogyha sorrendben a saját gyermekem ellátását, a házastársam ellátását, a volt házastársam, vagy az élettársam ellátását ez egyébként nem veszélyezteti, a kettő nem ütközik. Tehát ugye a tartási sornak pont ez a lényege, hogy amikor kirepül az ember a saját születési fészkéből, és saját fészke lesz, akkor a saját fészkének a védelme az első, ott kell tudnia jól ellátni a hozzá legközelebb állókat, és azután következik ebben a tartási sorban a szülő. Hogyha ők veszélyeztetve lennének emiatt, akkor értelemszerűen például nem kérhető vagy követelhető. Aztán nagyon fontos az is, hogy mindenképpen a rászorultság elvén működik ez a dolog, tehát az az alapja, hogy amennyiben a szülő önhibáján kívül nem tudja magát ellátni, akkor léphet érvénybe a szülőtartás. Viszont ezt is vizsgálják. Tehát ugyanúgy vizsgálják mindkét oldalról a tényezőket, hogy a szülő valóban rászorultsági elvnek megfelelően rászoruló, tehát nem tud már dolgozni, nem olyan korban van, hogy dolgozzon, fizikai, mentális állapotát vizsgálják, de ugyanúgy azt is megvizsgálják, hogy a gyermek, aki gondoskodna róla, ő milyen anyagi helyzetben van, megvalósul-e az a tartási sor szerint, hogy nem veszélyeztet ezzel senkit, vagy nem anyagolja el a saját családját. És ami a legfontosabb, a videónak a legfontosabb része az érdemtelenség. Itt 3 főpontot emelnék ki ezzel kapcsolatban, és én külön szeretném kérni, hogyha valaki érzi magában a bátorságot, vagy olyan regisztrációja van, hogy tehát nincs kint egy saját képe, nem feltétlenül felismerhető, és hozzászólna ehhez, azt tegye meg, kérem, mert ezek azért veszélyes témák, és szeretném, hogyha tudnának arról az emberek, hogy vannak esetek, amikor igenis hátat fordíthatunk, és aztán majd kitérek az otthonápolásra. Tehát az érdemtelenség. Itt ez a 3 pont, hogy korábban elfogadhatatlan magatartást tanúsított a szülő. Ez lehet a folyamatos verbális bántalmazás, a fizikai bántalmazás, nem sorolom, bármilyen tartós bántalmazásnak volt kitéve egykor a gyerek, nem kötelezhető szülőtartásra, de ugyanígy, hogyha nem elvárt módon teljesítette a gyermeknevelést. És ebbe beletartozik az, hogy a gyermek mondjuk otthon volt, elvették tőle, gyermekotthonban nevelkedett, hol elérhető volt az édesanyja vagy édesapa, hol nem. Most nyilván ezeknek az ilyen súlyosabb példái, tehát itt nem arról beszélünk, hogy valaki, nem tudom, a nagymamára hagyja egy hétvégére a gyereket, hogy elutazzon,
azért ennek vannak ilyen súlyosabb fokozatai, és a harmadik pedig az önpusztító életmód. Tehát abban az esetben, hogyha a szülő egyébként munkaképes lenne, egyébként el tudná magát látni, de olyan a normál életviteltől eltérő és kvázi saját magát önromboló minőségben pusztító életet él, ez lehet adósságfelhalmozása, szerencsejátékból, kölcsönkéregetések, tartós és nagy mennyiségű italfogyasztás, drogfogyasztás, tehát szerhasználat, tehát amikor olyan életmódot él, amivel ő saját magának generálja és okozza a lehetséges következményeket és az életminőség romlást, akkor ez is az érdemtelenség kategóriájába tartozik, vagyis nem hajtható be közvetlenül és feltétlenül a gyermekén az ő életszínvonalának a javítása vagy helyreállítása. Jó, tehát nagyon fontos, hogy a szülőtartás az valóban jogszabályban van lefektetve, valóban kötelező érvényű lenne, de nem minden esetben vizsgálják neked, önnek, tehát a családtagnak, aki érintett lehet a gyereknek a helyzetét, több szempontból is, vizsgálják a szülőjét is, aki rászorulna, rászorultság elve van, ha ezeknek a kritériumoknak megfelel, eleget tesz az állapota, akkor ez egy ilyen kialakítható és behajtható dolog. És akkor az érdemtelenség kapcsán jutott eszembe, hogy hogyan tud ez kapcsolódni az otthonápoláshoz. Nekem képzeljétek el, hogy volt olyan családom, nem is egy, ahol nagyon-nagyon mélyen konfliktusos és jellemzően, mint kiderült, főként ilyen az érdemtelenség minőséget azért úgy azt gondolom, hogy több pontban is kimerítette a családban a szülő. Tehát, hogy ilyen okok miatt ugyanúgy képzeljétek el, hogy megvolt a segítő szándék egyébként a gyermekben vagy gyermekekben, de természetesen ugye 18 éven felüliekről beszélünk, most gyermeknek mondom, mert gyerek valakinek a gyereke, de egyébként jogilag értelemszerűen 18 éven felüliekről, felnőtt gyerekekről beszélünk, akik szülőtartásba bevonhatók, jó, tehát kiskorúnál értelemszerűen. Tehát, hogy ezek az emberek nagyon-nagyon súlyos terheket cipeltek, ettől függetlenül nem akartak teljes egészében hátat fordítani. Az anyagi keretük egyébként lehetővé tette ezt a fajta gondoskodást, hogy ugye tisztes távolból, de segítsenek. És ebben az esetben például nekem ezt nagyon őszintén elmondták. Igaz, hogy nem elsőre, de azért kiépült egy bizalmi kapcsolat, és elmondták, hogy ők miért nem szeretnének feltétlenül odajönni, mi az oka annak, hogy kerülik a találkozás lehetőségét, viszont nem akarnak teljes egészében azért hátat fordítani, mert így fogalmazta meg az egyikük, hogy az életét azért mégiscsak a szüleinek köszönheti, és azért sok olyan pozitív dolgot is föl tud sorolni a sok negatív mellett, amit ő viszont értékként tovább visz magában, vagy magával, ami egyébként nagyon becsülendő és nemes gondolat, és ezzel csak azt akarom mondani, hogy egyrészt, hogyha bárki érintett olyanban, hogy tartós bántalmazásnak, elhanyagolásnak, vagy bármilyen ilyen a felsoroltaknak megfelelő dologgal találkozott a gyermekkorában, fiatal felnőtt koráig, és úgy érzi, hogy ő ezt nem tudja, nem akarja, akkor tudja azt, hogy egyébként nem kötelezhető a szülőtartásra. Van ennek igaz egy folyamata, amíg ez lejátszódik, de a lényeg, hogy nem kötelezhető, és én azt gondolom, hogy nem is kell bűntudatot érezni, vagy bármilyen más ilyen önmagára nézve negatív gondolatokkal, meg érzésekkel társítani ezt a csomagot. Nyugodtan megengedhető ez az érzés, és nyugodtan akár ki is mondható, mert igen, vannak olyan esetek, amikor egyáltalán nem magától értetődő, hogy egy gyermek a szülőről gondoskodjon. Aki ezt így is megteszi, az tényleg le a kalappal, de én nem szoktam senkit arra bátorítani, hogyha egy végtelenül toxikus környezetben nevelkedett, annak rendje módja szerint minden létező módon bántalmazást tapasztalt, akkor még oda tartsa az arcát. De ha valaki mindenképpen szeretne bizonyos fokig gondoskodni, és van rá anyagi kerete, akkor valóban az otthonápolás területén egy-egy gondozónak a bevonása
egyfajta híd lehet, vagy egy ilyen átmenet a között, hogy mégsem mondok le róla teljesen, de egyébként nem teszem ki magam közvetlenül annak az érzelmi csomagnak, meg annak a tehernek, amit a személyes találkozások és az együtt töltött idő okozna. És ez most nem a reklám helye volt, mert ezzel sem szeretnék senkit buzdítani arra, hogy mindenáron gondozót fogadjon, emögött nem volt ilyen. A világ legtermészetesebb dolgaként tekintek arra, hogyha valaki egy ilyen helyzetben azt mondja, hogy köszönöm, én hátralépek 2 és nem szeretnék ezzel foglalkozni, viszont hogyha szeretne, de nem akarja magát kitenni ennek, és van lehetősége, akkor igen, ki tudja delegálni ezt a feladatot, meg tudja oldani, hogy legalább részlegesen legyen valamilyen gondoskodás, illetve ilyen helyzetekben is ugye nagyon-nagyon jó és szerintem fontos lépés az, hogyha viszonylag időben elkezdünk arra felkészülni, hogy hova, hol, milyen körülmények között beadható a családtag. És ennek az ügyintézése aztán megint egy érdekes dolog, hogy ezt ki és hogyan szeretné intézni. Nyilván itt megint csak a jó érzésre van bízva, szerintem nem elvárható senkitől még az ügyintézési folyamat sem feltétlenül, de hogyha egy picit jobb érzésűek vagyunk, és szeretnénk mégis valahogy biztonságban tudni, vagy nem akarunk teljesen minden értelemben hátat fordítani, akkor esetleg egy ügyintézési folyamatban is közvetetten, akár egy ilyen megbízott, úgymond közbenjáró gondozóval, vagy egy segítővel végig lépdelhetünk ezen a folyamaton. Ennyi volt a mai videó, tehát nagyon fontos, nem minden esetben kötelezhető egy gyermek a szülőnek a tartásáról és a gondoskodásról, vagy gondoskodásra. Nagyon fontos dolgok ezek, nekem ez mindig egy ilyen kedvenc témám, hogy egyáltalán nem szégyelnivaló, hogyha negatív érzéseink vannak. Én kifejezetten szeretném kérni, hogyha valakinek van ilyen jellegű tapasztalata, és akkor ugye ehhez már bekapcsolódik az is, hogy mit szól a közösség, mi az elvárt, és akkor ehhez képest merünk-e másképp lépni. Ugye ezek is nagyon meghatározó dolgok szoktak lenni, hogy mi a sémánk, mit cipelünk magunkkal, sémából cselekszünk-e, vagy megmerjük-e magunknak engedni azt, hogy más életet éljünk, és ennek része az is, hogy nem fordulunk vissza, vagy nem ilyen mértékben fordulunk vissza. Ezek nagyon ilyen szétszállazható témák, és én nagyon megköszönöm, hogyha ezzel kapcsolatban esetleg írtok tapasztalatot, vagy hogy nektek mi az, ami esetlegesen fájdalmas lehet ezzel kapcsolatban, vagy egyáltalán érintettek vagytok-e valamilyen szinten ebben a témában. Szép napot, sziasztok!